Itt voltam, jaj. Jesszus, nézgessen, bácsi. Füge bácsi. Sebastiannal kell találkozni, jó. Revelio. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. What are you up to now? Sehova megyek. Itt szoktam közlekedni a lépcsőn. Revelio. Erre csöng valami. Nem tudom mi. Itt van a Sebastian. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Ugye? Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. A portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, Nem we is ended vagyok up in an Hermione. ancient vault where we found a map. That map vagyok leads Kátya to the Velizdrón. restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Okay. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madame Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Iccaka, méghozzá iccaka. Már is iccaka. Mit Sebastian in the Central Hall at night? Júj. Júj. Tetszik ez a zene. See there? Látom. That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Okay. Júj. Arra menjünk, jó. X-kakcka, jó.
Már meg is tanultam. Láthatatlanság. Föl tudjuk megnyitni azokat a ládákat, amik eddig láttak. Király. Lehet sunyulni. Oké. Jó, nem ezt akartam, mindegy. Tudom, hogy arra kell, nem baj. Hallod, Sebastian, hogy kellett berakni ezt a varázslatot? Köszi. De menjen az egyik helyen, a háromszög helyére. Tök 8. Oké. Ott egy valaki. Norby Edward, ez Willy Sands. Kérdőjel felkeltél, jó. Mi? A kérdőjelezzé. Uzzi. Akkor mellett vajon el tudunk menni? Szerintem ők észrevesznek. BTF? Valami elrepent. Egy papír. XP. Én már ott egy pillangó. Ez kéne az a na jó. Mindjárt észrevesz valaki, amúgy. Csak nem tudom, látod, itt egy pillangó. Fene. Ez kell az egyik, itt van ez, jó van. Ez kell az egyik tükörhöz. Jó, azt megjegyezzük, hogy itt van, nem tudom hol. Meg lehet így nézni amúgy térkép, így nem. Mindegy. Itt van a librarinál. Meg van itt egy ilyen nagy ajtó. Ahol a paci szobor van, jó. Ne. De ember, láthatatlan vagyok, ha láthatatlan vagyok, hogy lát? El kéne terelni a figyelmüket. Na. Nézd, ez elindult véletlenül. Nem? És a tolják. Az a baj, hogy szerintem, ha közel megyek hozzájuk, akkor észrevesznek. De ha varázsolok, akkor meg szerintem láthatóvá válok. Na jó, próbálj ki. Na jó, próbáljuk ki, legfeljebb lebukunk. La. Menj. Still here. Quick, behind the bookcase. Várj, nekem kellenek azok a papírlapok. Uno momento. Hogy csináltam ezt így? Gyerekek, az melyik varázslatom? Vagy az volt az? Várj, hogy az volt az, ja. Azzal szedtem össze a Levioszóval? Ja, nem, a másikkal. Megvan. Nem már! Szerintem észrevettek. Talán igen. Én csak egy papírlapot szedtem össze. Amúgy látható vagyok. Ne! I'll be quieter than a jobberknoll. Ja, Istenem. Ja, itt a néni, Gyúj. Sneak into the library. Oké. Wow, lehet menni veszély a néni. Láda. Te elmegyek, a néni észrevesz? Suny. Na. Semmit nem láttál, semmit. Ez mi? Na. Bocsánat, de ezt itt kilopom, jó? Ez itt mit jelez? Nem ide kell jönni? Na jó, nem megyek oda.
Most nem vagy, jó, hogy oda kell menni. Mi? Jó. Hagyja már, néni. De nem onnan jöttünk. Hát ez a library. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Istenem. Akkor nem érzékelt a játék, hogy bejöttem. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? Ja, ott van. The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Miért kell kulcs? Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Aloha Mora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Aloha Mora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Okay. Get the key from the librarian. De ember csinálod a figyelem terelést, mert nem tudok oda menni. Jó, ott vagy. Oké. Is someone there? Is that you, Peeves? És pont erre jön, nagyon jó. Á! Hülye néni. Library key, oké. Enter the library. Professor Black. Jó, most ezt nincs időre olvasgatni. Meg kell pörgetni. Az, hogy lebukok, nem baj. Must have been one of the books wandering about. Nem én voltam. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Ennyi. Revelio. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ne ítéljünk egy könyvet a borítója alapján, oké. Akkor nem az kell. És itt van valami érdekes amúgy? Nem, nincs. Use basic cost, ja. Look grants precision spell targeting. Ghost, don't let her see you. Mit tudom én? Mödörömöpő, köszi a... Úristen, 14 hónapja. Köszönöm szépen. Szia, mi újság van veled? És valakinek a figyelmét... Jaj, a szellem is... Értem. De nem áll szellem. Ne, vigyél észre. No. Basszus kulcs, van még egy. Bakker. És az ő figyelmét mivel tereljük el? Ez érdekli? Látszik, igen, oké. Problémás löved. Igazi betörő vagyok. Should be in the clear. There's no need for us to be skulking about. Jó, én így maradok. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron need to help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. Oh, But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. De legalább Let's nézhetsz egy focus on what kis you're Hogwarts Legacy. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully Ez a cryptic. könyv mozog. Tök jó, hogy mozog. Szerintem azt akar, hogy elvigyem. Find the book. Revelio. Revelio.
Van valami láda. Azt ki lehet nyitni ezt a szemgolyós ládát, mert nem vesz észre. Kiloptalak. Aludjál. Ebből kilóg egy kéz. Ez mi ez? Visszamászott. De jó. Ez nem csúnya. Nyém az. Várjál, van meg itt valami felfedezni való cucc? Ezt meg kell pörgessem. Nincs már arra semmi érdekes. Reagálnánk ránk a könyvek, érdekes. Ez a kéz ott tök jó. És bemászik. Ja, hát amúgy igen. Igaz, ami igaz. Ja, jó pittypürügy volt ez a zaj. Azt meg kell levegőzni. Jól vagyok, köszi. Végre játszatok ezzel megint. Tegnap munka után fáradt voltam, de csak belekezdtem. Az egy lámpa. De jó. Azt meg kell javítani. Azt be kell rakjam azt a spellt. Javító, ez az. Azt rakjuk be az X helyére. Arról szól, hogy egy varázsló vagy, és mindent elvarázsolsz. Mi? Ja, Pévisz cső. Megölhetem? Hol legy meg? Hogy rohadna meg? Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Ooks. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Ezt varázsold meg, Laci. Ja, már a Pévisz csinált azt, hogy leverte a kis szemétláda. Szóval kell pörgetni, még van itt valami. Igen. Kátya Velizdron. 55 forint. Bánatos toszban vagyunk. Search for the secret hidden in the restricted section. Revelio. Of course. Traces of ancient magic. Megint az ősi mágia. There must be Ami more más. to this room. Hát, hogy harcolni fogunk. Na, mindegy. That's it. Hova megyünk? Kokocs. Érdekes. Le. Ja, itt a szemgolyó. Várj, azt el kell tűnni. Ez nem olyan szemgolyós? Ja, nem. Nem baj.
És hogy lehet visszaváltozni akkor? Ja, így. Ja, én automata fákja. Hát akkor menjünk. Nem tudom, bemegyünk. Enter. Ez tök jó. Wow. És most itt kéne egy, hogy hívják? Ripero? Nem. I need to wake up that rune over there. Jött egy rúna. És mit csináljuk veled? Csak így? Aha. Király. Jó, az nem tetszik. Szinte part vesz itt. Várjátok, beállítom az inspirejeimet. X helyére megy vissza a tűz. Láthatatlanság helyére ez a háromszög. Blablabla. Mi volt ott? A Levioso. Ja, oké. Ja, az ott már ott van, mindegy. Ja, akkor mindegy visszarakunk oda azt. De azt... Jó, tök mindegy. Hajrá! Szemet elészni. Köszönöm. Azt befejeztem. Basszus, kulcsos villankulcs. Másik. Mindegy. Hű. Ja, gift of ősi mágia atsumulates by successfully attacking or taking damage. So this hit combos when you're insane magic power ups. Aha. Jó. When the last one certain chance and magic meter is full, you can cast devastating ancient magic attacks deal massive damage. Amikor az egyet sem, tök jó. Van itt bármi? Nincs. Harc az van. Jön a port. De nem el. Köszönöm. Most a fájt. De visszaadja azt a combót, aha. Tök jó. Ez menő. Wow. De ez nem maradott. Nem baj, túléltem. La. Akkor nem mertene futni. Meghaltam, de túléltem. Ezt nem hiszem el. Nem már. De ugrottam így. Szemétség. Amúgy ott mi van? Hát ez az. Úgy. Ez ott mi az? Nem tudok oda menni. Ez mi? Hát ez nem hiszem, hogy az úgy. Nem is lehet becélozni, szóval mindegy. Fúss! Ez az. Phew. This must be the way forward. But to where? Hát tudom én. És itt nem támad meg semmi? Gyanús.
Csak itt hagyjatok át? Hát szia, Tibi! Nearly there. Best keep my wits about me. Inkább ugrok. Ó, fejlődünk, mint a villám, mint a bolondgomba. Jól vagyok, köszi veled, mi a situáció? Ó, ilyen rusnyak crimson kalap, megnézzük. Jó, rendben. Inventory-ban itt mi van amúgy? Jaj, mindenféle újat találsz, és akkor egy jelzi, jó? Itt mi a felkiáltó jeltárgya? Nincs ott semmi. Gír. Kloákánk. Nem béna kloákám. Ja? Ez a jó, hagyjuk, mert ez a legjobb ró eddig. Jó, 18 a defense, de tudod, mikor veszem fel azt. Ja, itt a sapi. Tökéletes. Mint egy bolond. Ja, egy ilyen piros a izéje, ha. Mert jobb ez. Miért amúgy az is ad valami statot amúgy? Nem. Azt hittem. Na, menjünk tovább. Ó, itt lesz jó kis harc. Kezdődik. Jön a többi. Azt össze kéne szeszed össze. Áú, te szemétládat. Á, nem tudom csinálni, UFO-i területtámlást, ezt szemét. Á, valaki támad. Ez nem jó. Á, ez jó. Nem baj. Á, hamarabb kell nyomni. Így. Jó, az kicsit késő volt. Jaj, ne, ez fájni fog. Jó. Aztán még... Ne! Osztolj már meg! Nulla itókán maradt, az úgy jó. Nagyon jó. It is a book after all. De mennyire védték ezt a könyvet? Érdekes. Rebellion. Köszi, mödörömöpő. Majdnem megdeglettem. Belement egy emlék. Na, lüke. Persze, arról mi másról lenne. Hát igen, a hajam az így... Nem lesz semmi bajom. Taft, azaz.
komoly. Kicsit kizöldött minden. És azok is You vannak itt wanted a to see me? Headmistress Fitzgerald. Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Isidora Morgana. Professor Rookwood. Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganock. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Szóval a kis csaj is értette, és hát tudta használni az ősi mágiát. Sebastian! Látod, azonnal kéne válni. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But That being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. Ajajaj. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. there was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Ja, Beavis. Rohagy meg. Összegyűjtöttem a papírokat. $260 XP, wow. Ennyi az egész könyvtár? Revelio. Itt valami csingilingizik. Akkor ide lehet majd... azt meg kell pörgetni. Szóval ide kell gyors utazni majd. Handy resource És majd lehet. indeed, your field guide. I'm most pleased. De erre csörög. Akkor hol van? Pakuljak meg. Ezen túl a professzor függ classroom, jó, mindjárt. Papír! Várja, melyik volt az? Ott rakodnak a papírok, össze kell szedni. Sem tudom, mit nyomtam, mindegy. De ez kis szenya, gyere vissza. Látlak ám. Ott
Örköd. Már melyikkel szedtem össze? Nem ez? Ja, másikkal. De jól néz ki ez a kanténer része. Bocsánat. Vagy. Ezért át lehet menni. Már ha ki tudnám oltani a tüzet. Ott a papír. És ez itt amúgy mi ez? Ez. Lehet, hogy még nem tudunk. Itt volt még amúgy papír. Hát fel tudok menni, szuper. Ui, ki az, aki messzédül? Gyere ide! Ja, hát az bármikor várható. Ez az. Összes buk. Megvan itt csinálva, ez az. Szuper. Tök jó. És mi az a sücsorgás? Furi. Na, ennyi az egész könyvtár. Alattam még van egy papírus, ott röpköd. Jó. Röpködik. Jé, ezt megpörgettem. De jó. Szemet föllakni. Franc. Hiába próbálok én itt mindent összetörni, nem engedi a játék. Fene. Mi kár? Az alattam lévő papírt is össze kell szedni. Itt fönt van még papír. Jön a port. Ott is egy papír. Ott van valami láda. Ó, nem mondod, ide is kell egy pillangó. De jó. Az a fénybizgentyű kell hozzá. Fénybizgentyű. Sarakba oda a háromszög helyére, úgy. Fénybizgentyű. Lumos. Mi? A könyvtárnál van egy pillangó? Mármint ott van a könyvtárban, mindegy. Azt mondja, ott van annál az embernél egy pillangó. Hülye vagyok, összeszedem be. De hol? Pillangó. Nézd, itt van. De jó, megvan. Amúgy ilyenkor simán bemegy, vagy csak így nem tudom, azt, hogy belebacarintottam. Na, ebből egy csomót összegyűjtöttem már. Tök jó. Tök jó az a könyvtár. Basszus, ott a néni. De most nem baj, hogy ott van? Szia, Zoli! Inkább nem mennék a közelében. Bebe. Ott egy oldal, azt össze kell szedjem. Amúgy pont a néni mászok, nem baj, ráálltam a fejére egy kicsit. És nem baj, hogy észrevesz? Fori. Nekem 8. Jönne part. Van ott egy oldal, ami ott röpködik valahol. Ott van. Gyere ide. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Nem, én csak a fején járkáltam. Ha szoknya lenne rajta, mehetne a Leviosa. Leviosa. There was a good day, that is until Gareth splashed whatever ridiculous Consortium he was greeting all over my perfectly staved laceving filies.
He's such a menacing. Professor Sharp was with the experiments. I'm uttered it's on Vincent, that it's my Professor Weasley nephew. Hát jó. Na, visszamegyünk függ a professzorhoz. Hát tudja, vissza kell pörgetni. Mehetünk. Erre menjek. Ja. Ugye tudja nem maradt sem. Remélem. Ott egy gyerek amúgy. Hát te... Ja, és akkor azt lehetett össze lehetne szedni, ha tudnék olyan varázslatot, ami kioltja a tüzet. Ó, nyisz. Amúgy csak közben motivációs levet írok. Az de jó. A popónyaló levél. Ja, ezt kéne összeszedni, ez itt volt a... Ja, az pont itt van. Akkor azt összeszedjük meg. Dob a tűzre nézni, hogyha... Tényleg, franc. Vissza kéne menjek. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. Na, azt most legalább tudom, hova kell rakni. Miért mit rühel? Ja, hogy az a popónyaló levelet. Az amúgy az. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Na, 13/15. That's an XP. Ezek megúszkáljanak egy kicsit. Ez annyira jó. Ja, a professzor fügéhez kéne visszamenni. Azt a két diákot a padon nem lehetne megverni? Az a baj, nem lehet őket látni, hogy semmi. Átmegy rajtuk az ige. Meg néha én is. Most nem megyek át rajtuk. Várja, ott van valaki. Földgömb. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Parasztlenge, hát nincs sajna. I happily take the heavy lot of your hands now. Jó van. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Flying off the shelves, quest updated. Oké. Ezzel itt mi van? Ez valamit lehet csinálni. Lumos. BTF. Ez mi volt? Nem erre reagált. Fel kell gyújtani, de jó. Mondjuk sárkány, mondjuk logikus, hogy felgyújtod. Szegény sárkány. Ezt összetörhetem, nem? Miért nem? Nem szeretem az ilyen törhetetlen vázákat. Nem logix. Meg kell menni professzor fügéhez. Van itt valami érdekes? Nincs. Ez tök jó. Kártyaálló vázat, ez az. Tiszta problematik. Tök jók ezek a zenélő festmények. Tök jó.
Gyilkolás után egy kis romantika. Jaj, úgy kell. Fél a változatosság. Hát utána nincs semmi. Aha, valamit csilingel. Csak nem fogom megtalálni, hogy hol. És nem tudom, hátam mögött lenne. Aztán erre meg itt nincs semmi. De akkor hol csilingol az a papír? De inkább elmegyek Fügéhez. Professzor Füge. Revelio. Nem tudjam, hogy hol van ez a csilingelő bubánat. Nem látom sehol. Kint, lent, bent, fönt, bárhol lehet. Mi? Ja, nem, az csak egy gaz. Mindegy, akkor ott maradol. Tök jó gaz az épület is. Füge bácsi. Így. Hát már kilútoltam mindent a klotyóból. Ez érdekes, hogy valaki itt főzi a bájitalát. Talking Mirror. Lehet húzni amúgy a klotyókat. Az meg így fröcsög. Ott fő a Palace. De melyik ő? Beszélő tükör. Hello. Mizu haver? Lehet valamit csinálni? És ez fáj? Érdekes. Itt van valami láda. Várj, akkor itt van valami titkososság. De várj, ott lehet, hogy innen kinyílna valami. Nagyon nem tudom. Lumos. Meg lumoszozlak. Hát azt szerintem nem tudjuk. Jó, Fügé, azért kéne most már jutni. Füge bácsi. Mi van, valami láda, nem vettem észre. Ott kell megvárni Füge bácsit. Vakuljak, mikor látok itt ládát. Nem lesz semmit. Furi. Ezt mondjuk legalább föl lehet dönteni. Mondom, föl lehet, na azért. Na jó. Én nem látok ládát ott. Füge bácsi. Ja, fönt van. Azt összetörtem, azt a vázát, megint. Ez ki? You cannot be serious. Professor Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. Ezt megkiszedtem itt. Oh, Fig. You have a visitor. Ezt be lehet gyűjteni. I'll see what I can find. Ott, de majdnem. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Elközben beszélgetünk, jó? Ezt megpörgetjük. Jó napot. Füge bácsi. What? Professor Füge! Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look.
Lukold meg szépen ezt a könyvet, amit loptam. Oh. Nézzük belőle. Some of these pages seem to be missing. Nézzük belőle egy It oldal. appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Jó. 260 XP. Mit lehet még lopni? Semmit. Ezt megpörgettem. És akkor ennyi. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Az jó. Also, the training dummy is still available. Az jó. Várjál, akkor nézzük meg az láthatatlan javítás. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Akkor Netszájjal is kell találkozni, még valaki? But he just sent you an outpost requesting to meet her in Lower Hogsfield, a homeland. Word mob. The hamlet are small communities throughout the world. Vendors, flames, side quests, collectibles. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Oké, hekettel is kell. Jó lesz. Óránk. Úristen, még valami? Mehetek. Először is harcolni kéne egyet, ahogy hívják okkal. Könyvek. Mondjuk azt ki kéne jelölni talán. Challenging. Collections. Mi az quest? Herbological Gloss. I cannot frame mi, ez mi? Ezt akarom előbb. Ez az. Ami nem tudom hol van. Jó kis harcosok klubja. Amiben belecsatlakoztunk. Amúgy mehetnék azzal is. Csak így még hol van? Oda lehet menni? Vagy mi? Ide kell mennem? Ja, ez az.
Harcosok, nem arcosok, te. Arcosok, adok neked milyen orcátot. Na jó, nem tudom, hogy utazok oda, de nem tudom, hogy működik az a lángvigyó. És nem működik. Milyen láda van? Tissél ez a ládát, amit nem látok. Ja, de ide még nem tudok bemenni, nem? Ja, az a láda. Tudni kell valamit csinálni a kotyókkal. Ezt lehúzom, ezt lehúzom. Meg ezt lehúzom. Meg ezt lehúzom. Nem tudom. Elég nagy. Ezt látom. Bele se fér a csedbe. Muhohohoho. Nyíki. Nem mire bejövök amúgy. Kanyarodó, és nem szorít. Jó, hagyjál már, Ignicia. Megyek harcosok biába egyet. Nyomjuk a kis nyomikat. Hihi. Tök jó. Azok várom, hogy már legyen végre söprünk és lehessen röpködni. Ilyet meg úgy nem tudok kinyitni sajna. Az meg be lehet gyújtani. 15/15. Wow. Challenge komplette. Hát ja, ez az én kis járművem. Még szép, hogy használni akarom. Ez nem tudom, mit kell csinálni, szerintem olyat még nem tudok. Ez nem segít, mindegy. Szerintem olyan varázslatom még nincs hozzá. Itt is a harcosok klubja. Itt kell lenyomni. Hello, Lucan. Is the final round of Crossed Wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Absolutely. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Not say. Yes, Sebastian. Then let's get started. Meglátjuk, milyen a srác. We can make this a real victory. Akkor az arcotok. Nyomik. 2-4 ellen? Aha, nagyon jó. Victor shot damage spell like the fire making spell incendio. Oké. Szemetek! Aha, csicska. Engedj el! A szemét! Szemetek! Az jó, mert nincsen izém. Olyan stupifájt kaptak. Elumoszoz! Protegóz. Meg fog halni, az a baj. Nincsen elég potim. Bakker. They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Yeah. Very well. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Kis potid nincs. A potival. Jó lesz itt. Engedj el! Jelomoszhoz! Megint a jelomoszozás. Kigyulladtam. Lesz a csicska. Valaki a hátulról támad, szemétlána. Hogy ezt abba tegyünk nyomni.
Á, ne! Későn nyomtam a védekezést. Azt is. Care to try again? Ja. Yes, I'm ready now. Very well. Nem megyünk innen, amíg el nem verjük őket. Nem kell védekezni ott. Hagyj vissza abba. Á! Zsája, milyen zsája? Nem tudok olvasni. Á! Vissza még. Az jó, nem baj. Összehozzuk. Én olvasni nem tudok írni, nem. Tökéletes. Á! Te szemét. Nem is lehet a tüzet csinálni semmit, de mindegy. Mi? Ez kivédtem. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. De ott 4-en vannak, úgyhogy szemétség. Engedje, engedj rosszat mondom, basszus. Nyomi. Na végre. Á, rosszat nyomok. Ez először. Minden nyomok, nem lesz jó ez így. Nem, hagyd a fényt. Basszer. De megdolok amúgy, most. Patrónus nem kéne? Leszel a patrónusom? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Jó, kicsit ügyesebben. Nem baj, legalább rászokok a harcra, amúgy nem olyan egyszerű, mint amilyennek kinéz. Okay. De mi? Nyomtam a 3... Ja, Lumoszt nyomtam, mindegy. Nem baj. Mindegy. Erik Northcott öldösöm, megbízom. Rosszat nyomok meg, én mindig más kell itt nyomni. Szemetek. Ez fájni fog. Ilyenkor vajon milyen támadást kapok be? Care to try again? Yes, I'm ready now. Az itt tök furi. Kivédett, de mégse védett ki. Nem tudom. Áú, ez sikerült nagyon jól. Figyeljünk, koncentrálj. Utána bekapom, értem, jó. Mindjárt megdobok amúgy. Legalább addigat adoljen meg. Nem jó. Ezt még elbénáztam. Jó lenne mondjuk potim valahonnan. Nem, de még kicsit próbálkozom. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Még élek? Amúgy élőadás?
hát alá rohadt nyomot. Nagyon megtalált nagyon. Támadj! Szóval kivédtem. Eredj! Nem jó szó. Stupidál! De ilyenkor megsebeznek, de miért? Hogy? Ez mi? Csalikol. Ezek csalikolnak. Care to try again? Meg még egyszer. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Kéne amúgy potion. Imádom ezt a zenét. De mit csináltak ezt a kis szemét? Franc. Azt a rohadt nyomoszt. Hirtelen nyomod a... jó, de nem mindegy. Elhagyjatok meg. Szélben kivédtem. Segítség. Lumos. Nem áll. Hülye Lumos. Mindig túl hosszat nyomom a háromszöget. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Könyörgöm, ezt valahogy szedjük meg innen. Nem lehet kiszedni amúgy. Lehet kettő ugyanolyat is berakni. Szóval kivédtem. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Na támadj! És nem bírom kivédeni. Persze, te meg innen. Leszel. De van, csak béna vagyok. Így. De nyomtam! Nyomtam a háromszöget, szemetek. Care to try again? Na jó, majd később. No, I don't think so. Not right now. Understandable. But don't take too long. We'll be waiting. Kéne potion. És van valami jelbigyó. Revelio. De meg be lehetne izélni, de nem tudok még oda bemenni, mert nincsen hozzá feltörő varázslatbigyóm. Tartólok a... Ja, most az van kijelölve. Várjál. Ja, azt is itt megnézhetném, mi ez. Kollektiumos. Nézzek, ezen nem érdekel. Új kesztyű. Hát elég csöves kesztyű. Jó lesz az. Egy van ilyen új bigyóm. Oda néz, nagyon menő. Hallgat. Itt volt valami. Kaptam olyat? Vagy azt még nem kaptam? Vagy mi? Akkor mikor kapod meg?
Ugye így completed. Ez nem completed. Az se completed, az completed. Így ki kell így pipelni, és akkor completed. Akkor az meg nincs meg, jó. És akkor gear, akkor azt most megkaptam tutira? Vagy nem? Nem is kaptam meg. Szemetek. Amúgy a quest... Herbology. Nézzük meg ezt a Herbology órát, arra kíváncsi vagyok. Ezeket majd elverjük később. Kéne szereznem potion-t. De jó lenne már ide betörni. Herbologikálóval. Jövő, futika. Gryffindor student, mi akarsz valamit? Ja. Akkor nem. De jó helyen vagyunk. De tök jó. Ott van valami papírusz. Oda is majd be lehet törni és kifosztani mindent. Nagyon jó. Szuper. Ezt tetszik. Ezt nem tudom, hogy hogy kell használni ezt. Nem értem már. Nem tudom. Volt valami nevén. Collectible össze. Mit lophatok még el? Revelio. Még csilingel valami. Lehet, hogy az ott bent mi. Vagy nem tudom. Itt le lehet menni még lejjebb. Itt egy szemgolyós láda. Kiszúrok veled, haver. Én is akkor 3 szögre vissza az. Most nem látol. Buta láda. Kifosztottalak, mi van? 500 arany. Aranytallér. Oké, hát akkor úszunk egyet. La. Nem gondoltam volna, hogy ez ennyire mély. Tök jó. A vízben valamiért nem tudok varázsolni. Ezt itt lenyúljuk. Most nem csingel, akkor a láda volt az. Be kéne menni talán órára. What are you up to now? De jó. Húsevő növényke. Cuki. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Hello! Class, please welcome the newest rose in our garden. Majdnem fokagyma. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge.
The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Cuki növény. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ez jó lesz. Ez visítoznak. Quickly! Take your mandrake in the new pot and cut down the soil! Hadd visítozzon, jó. Szegényke. Nincs gugya. Nem medita. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! Ez durva, hogy eltörték az üveget. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Átöltöttünk egy csikitozó Now for goszt. our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. Álljátok valamit? With our new students. Valamit csinál. Dr. Professzor Fokhagyma. És lenyúljuk a növényeit. Még valami mozdítható van itt? Tök jó. Lenyúlok mindent. Szuper. Nagyon beszéljünk Fokhagyma tanárnénivel. The best time to plant a seed is last season. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrake. Ez az. Nem bellapok. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my Dittany seeds and the potting Niffler's table. fancy or roses? Potting table. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Mi ez a Harry Potter kopi? Jé, esik felette az eső. 10 perc. Most az így jó? Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite.
Leharapatja az ujjainkat, nagyon jó. Hát, így megnődögél, tök jó. Te vagy az? Hello. Cső. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Na jó, menjünk. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? It goes. Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. Here we are, home of the Chinese chomping cab. Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Előbb lenyúlok mindent, aztán megjöhet a munka. Az a csilingelés búvár. Revelio. Hol csilingel? Biztos itt nem tudok bemenni. Mit csinálják ezzel? L1 hold the top arrow, open the tool wheel and assign Chinese chopping choppogé. L1 györő. Oh. Look at that! They'll show them anything they can get their mouths on. There. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. That's okay. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Akkor a fogai vannak, tök jó. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Tök cuki. That's saying you can't do it alone, but imagining that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Eltűnt a kis cuki harapós káposzta. Revelio. Na, itt vagy. 80 XP. Erre kéne, hogy menjek. Erre mi van? Akkor semmi. That helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I shall end our Növénykém lesson hogy van? 5 perce van még. Sorry, Mr. Clopton. Mit lopatok még el? Ez az. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Tök jó. Herbology class. Those mandrakes are really relishing their new 260 XP. only cost me my... Veled mi van? Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. New quest avai, bla bla bla.
Sem van annyi questem, mint annyi. Mi van itt? Mindenféle gizgazom van. Potion class. Recommended. Mindig már a potion classra. Akarok potion-t, mert ez így... Nem tudja, hogy nincsen potion-öm. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Wonder what it was like in Mi futika? Ui. Másunk a potion classra. someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black would never allow it. Ez az potion class. Na, ez kicsoda. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Jó, azt én nekem kell kavargatni, jó. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Kotyvasztok valamit. Oké. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Collect Dark Mongrel, collect Ashwinder Eggs. Az komoly. Viszont nekem el kell menjek egy helyre, egy pillanat.
Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate. Really? Fine job brewing your first Wiggenweld potion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Ez mi összeszér érdekel amúgy, Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes, we met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. De miért nem szerezem föl? Na jó, azok. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Ez kicsit gyanús. Nem baj. Remember, Hát, tegyünk itt mindent. Berreg itt. Valami formális uniform is. Födör kell a srácnak. Revelio. Akkor itt más nincs. Vagy hol a srác? stations organized and free of clutter. Valahogy. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Érdekes. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Biztos. Még nincs hozzá az, és még Endurus és ezt kell csinálni, nem? 27 szeg, egy bot le. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah! Fel fog robbanni, remélem. What happened? Tisztató. Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Igazasztó, mert lehet, mit csinálta haver? Ja, valami büdöset. De jó. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Hoztam ilyen kotyvalékot. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here.
Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Okay. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Ennyi volt az óramű. Úgy tök rá vagyok. Hogy vesztenék meg pár akármit. Nem tudom mi, de nagyon. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. Revelio. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Meg akarok valamit tanulni. Jó, nézzük meg, hogy mi van itt. Pont nem itt akartam, hanem a... Quest. Meet with Nettie. Explorarmus. Casting single on enemies 2/5. Exists to avoid enemy attacks, dodge rolling. Show the level ever light. No, the solved mystery of painting. Talk to level ever light. Kapsz érte, nem tudom mit. Szóval van. Handy resource indeed. Ez pont ott fönt. Aha. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Nem mondom el. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that! Kaptam egy gyarúséget, nagyon jó. Szuper. Na, mi van még itt? Milyen quest? Quest. Ez mi ez? Find the voice gobstones 1/6. Talk to Lucan, Butter, igen, a harc. Talk to Lucan, megint vele. Jöhet. Menjünk már vissza oda. Csak jó lenne gyors utazni. Hogy kell gyors utazni ezzel az izével? Hol vagy te? Nem tudom, hogy kell. De ez, hogy kijelöld, az nem jó. Hova megyek ide? Untra, open quest, knock back, rotate away, change. És hogy lehet oda menni? De nincs oda gyors utazás, hogy én vagyok ilyen nyomi. Na, ott van. Ott volt egy ilyen tűz. De ott is van tűz. Na, travel. Csak összejön. Jó, és akkor itt van valami prakticál, azt kéne megcsinálni. Praktizálni akarok. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy.
Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Yeah. That would be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Szóval azt mondja, jó. Lánc. Levioso. Nicely done. Aha, és akkor az. Sima. Túl nem tudom. Újra. Nem csináltam egy semmit rá. 1, 2, 3. Kocka, 10. Magadhoz húzott közel, és úgy tudod begyújtani, aha. Oké. Megint magamhoz húzom közel, és begyújtom. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Akkor viszont... Meg kéne próbálni még egyszer, hát azokat a nyomokat le tudom győzni. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Look who's back. Ready to redeem yourself? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Not so. Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Championship round. És közelebb kell húzni, és csak úgy tudod meggyújtani, viszont csak nehéz. De ők be tudnak gyújtani így is, szemét sem. Már hadd gyújtsam már be. Isten elgyújtani. Megaltam. Care to try again? Nem, elég volt. No, I don't think so. Not right now. Understandable. But don't take too long. We'll be waiting. Majd championship-elünk máskor. Ezt nem tudom feltörni. Szóval, velünk mutika. Következő. Ez az ugodós. A professzorhoz megyünk el, a Hacketthez. Sem mutatja, hé? De mi most nem jelöltem ki? De kijelöltem. Van quest. Ennél jobban nem lehet kijelölni. Jaj, még kell 2 kikerülés. Jó, akkor még megyünk pár kört ezzel az évvel. Ja, jó. 2 rolling ilyen kell még. Addig nem mehetek az órára. Jó napot, jöttem vissza harcolni mégiscsak. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Look who's back. Ready to redeem yourself? Yeah. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get started. Gyerünk, rollingolni kell. We can make this a real victory. Skip. That's the spirit. Végre. Championship round. Ja, mindent tudunk.
Gyertek, támadjatok itt. Haha, begyújtott a csicska. Valaki ott elvatátul rossz szemét ráda? Csalikol. Ugye megdőlök. És csak meg volt a kettő izé, nem? És most hallgat. Kombaj. Most mehetek az órára? Care to try again? No, I don't think so. Not right now. Understandable, but don't take too long. Well... Yes. Truck quest. Kollekciós... Van itt? Van de csomó, de jó. Quest. Most már mehetek oda, megnézzük. Mindjárt. Akkor mehetek oda, nem? Remélem. Ja, most már mehetek. Hál' Isten. Miért zizergek? Furi. Valamiért egyfolytában zizereg a kontroller. Nem tudom, mi zizereg. Furi. Jó, itt vagyunk. Nem tudom, miért zizereg egyfajtában a kontroller. Ha ide belépek, akkor nem. Ha itt vagyok, akkor meg ugyanúgy zizereg, Furi. I hope you were able to take care of everything I had. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Expelliarmus. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. És akkor azt rakjuk be már, nem tudom hová. Mondjuk a háromszög helyére. Így. Expelliarmus. Hol egy dummy ott van. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Jó sokáig tart, mire feltöltődik. Professor, do you have a moment? I do. What is it? Nem tudom, mi van. I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well,
They seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigella's Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the Ministry for years. An unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Nem, az a kontroll, ez az egész zavar. Egyfajtában bizsereg. Még mindig jó, akkor csináljunk egy olyan kitöltésbe töltést. Settings. Elsavéljük. Ezt elsavélte? Most. Oké. Exit to main menu. Yes. Végre nem zizergek. Fú, de rossz volt. Meet with Netty. Akkor megyünk netizni. Imádom ezt az útvonalon mutatópapírt. Jó van, beszélj csak te. Tényleg nézzük, már kaptam új göncöket. Gír. Vagy nem? Akkor nem. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Tényleg a gobstone-jait meg kéne találni a kis csajnak majd. Revelio! Most nincs kedvem azt keresgélni. És miért nem hagytad énekelni szegényt, te? Csak hümmögött szépen. Mi van itt? Mit csiningol? Úgy nem lehet begyújtani? Akkor nem. Nem tudom, mit csinálni. Nincs itt semmi. Szia, szellem. De jó, kint vagyunk. Hol vagy, Netty? When I'm in Hogsmeade, I always pay... Revelio! Bár csak lenne már söprünk. Nem, de nem lehet menni. Csak lopni akartam. Semmi extra.
Kár. Nyelvnek te valahogy jó rendben vagy, jó. Akkor keresgéljünk itt, mi van. Szóval van itt egy kis lopnivaló, de le van lakatolva nyűsz. Hogy lopjak, nem igaz? Felháborító? Nem hagynak lopikálni. Majdnem leestem. Moonstone 2. Gomba. Ez a csáje. Itt van gomba. Mindent kiszedek, ellopok. Erre mi van amúgy? Kis moonstone-ocska. Érdekes. Valamit elnyugodtam mellettem. Van valami vityilló. Egy kérdőjellel. Akkor betörünk. Jó, de jó. Kis lopnivaló lóvé. Szeretem. Ó, egy kesztyű. Megelőtt a kijáratul, megvakultam. Aha, király. Akkor az ennyi, aha. Expeli mókus. Erre itt van valami amúgy. Az fájni fog. Tűz. Wow. This could prove dangerous if I'm not careful. Az jó. Dongeró. Az. Your gear slots are full. Mely. Nem is igaz. Itt ennyi lenne csak. Ezt mondjuk el lehetne adni. Gyönyörű kesztyű. Ennyi az egész. Jó, akkor összetörök valamit. Na. Nem fogom itt adni azt, nem tudom mit. Quest. Helyett gear. Ez itt az első kezdjét, akkor összeizéljük. Unekív kompore. Ez a compore. Kocka. Rúsnyak alap, na jó. Ezeket a hülyeségeket eladjuk. Akkor
Tényleg nem volt semmi más. Hát nem tudom, akkor ez ennyi. Na végre összetörtél. Semmi extra. Revelio. De meg kell valami cucadék. Gomba. De onnan jöttünk, nem? Na jó, találkozunk Netivel. Én Birka. Hello. Kaphatnánk már söprűt. It is good to see you, my friend. Hello. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Van egy pár kincses lehet, amit ki kéne fosztani. I beg your pardon! How dare you threaten me? What's going on here? Farász, Verika. Seems a pleasant enough little place. Úgy lehet lopni, király. Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister.
Ja, nem az a gomb. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Potion shop? Ooh. What do you have for sale? Moti, mit van? Azért vennék egy pár ilyet, egyelőre úgy tudok csinálni. Ah, yes, a wonderful choice. Nagyon wonderful choice. Maxima potion, Eldurus. The increased defense covering the time with the rocky skin. Aha, ez tök menő. Eláthatnék pár cuccot, mert van egy csomó baromság nálam. Nem kell ilyen rusnya. Sapka. Az a szőnyegizés. Szőnyegbánat. Ez se tetszik. Nem kell az a nyomisál sem, majd talán jobbat. És nem tudom melyik van rajtam. Nem ez van rajtam, ez. Érdekel, ez se kell, meg ez se rettenetes. Ez se kell. Tradicionális kolcuccos. Mindent eladok. Jó, majdnem. Ezek a rondák. És nem veszem fel. Így. Lettek 1924 forintom. Na mehetünk, legalább így van 3 potion most már. Veled mi van? Várj, ezt a kilopom. I never thought Ranrock's loyalists would go this far. Várj, ezt meg kell néznem. Mindig ezt nyomom, nem így akarok belelépni. Gír. Hol van ott? Muti már. Zöld eltakarja a ruhámat. Ami rajtam van. Nem látszik a szép ruhám. Nézzük, mit akar ez a kis aranyos. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now. But they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ranrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ranrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ranrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again? I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Hogy visszaszerezzük neki a kis cuccosát. Viszont tőle még lehetett kérdezni egy párat amúgy. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? Mr. Semmi. Any whispers going about the town?
You may have noticed we have a bit of a rivalry with Upper Hogsfield. Not much to it, but we're still the better of the two Hogsfields. Better than most other places, too. Can you tell me a bit about yourself? Oh, let's see. Well, I am Lower Hogsfield's preeminent potioneer. And I was once a lowly Hogwarts student like you. In fact, I'll give you the Hogwarts discount. It's the standard price. My prices are low enough already, you see. What do you have for sale? I sell only potions and their ingredients. If you can't fix it with a potion, then it's best left broken, I say. My ingredients are all local to this area, and my potions are brewed to keep you healthy and safe. Jó. That will be all. Thank you for your time. Ezt megbeszéltük. Volt oda Goblin Camp. Ezeket a ládákat nem tudom kiszedni. És azt nem tudom, amit most a... It's like a place right out of a storybook. Ó, de jó, lehet kacsázni. Nem. De jó. Ez pont az ő izé volt. Ó, de jó. De szép. Most annat is küldi, az most mi? After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Jó, és akkor ezek itt ki? They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Meghaltok. Stupefy! Ez a stupefy. Gyertek, nyomjuk. Ez bírod, mi? Te ki vagy, főcsicska? I'll watch the light go out of your eyes. Hú, de félek. Gyere, Tumi. New enemy type. I'm not going anywhere with you. Előtt akartam magad ülni. És gyere, nem kell higgyelni. És akkor, ja, oké, értem. Ezt meg szeretik. Égjél. Nyomjuk. Ezt kéne dobni. Ugye kifelé. De nem őt, mindegy. Ugye. Szemetek. Jó, kis csicskeket elpusztítjuk. Még jössz nekem? Én szabom vagyok amúgy. Ne, figyelj már! Bakker, ugorj már! Nyomom, mint a hülye. Nincs valamit, amit lehet dobhatni? De már. Meghaltam. Ilyenkor behalok, bász, meg mindegy fori. Nem találja semmi, de meghalok. Ezt úgy nem egészen értem. Gyere, csicska. És meghalsz. I'll watch the light go out of your eyes. Skip. Jó, jó, jó. Stop right there! I'm not going anywhere. That's it. Tell Rookwood to find me himself.
Visszadesztettem. Eredjen. Aha. Az égiek. Don't get out of this alive. Come on. Yeah. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the centre. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the centre of the symbols. Precisely. Would you care to do the honours? We can see what comes of our little hypothesis. That's tök jó. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Okay, benne a sátrádban Muri. Lapom. Hozom. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. Okay, search. I have the Mallowsweet. Mallowsweet leaves. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Use. Did you see that? The vines disappeared. What should I do now?
This is uncharted territory. Be kéne gyűjteni? I am curious about these Szerintem be kell piles. gyújtani. Incendio. Akkor nem. Ide kell hozni őket, értem. Akkor hogy hozom ide, ha nem lehet idehozni őket? Érdekes. De nem tudom, be kéne gyújtani. Ez az. Csak közelebb rakám. Flames make the pyre sink. Kettő. Merlin himself would be proud. Tök jó. Merlin szakállára. Tök jó. What a day! I can hardly believe it. Tök jó. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Tök jó. Az, hogy összeszedte. És még is jelen fel. Wow. Oké. Ez ott ki az? Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Sir Nicholas. A szelleme? Érdekes. Miért akar velem szemben, és ez ki ez? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Oh, yeah. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity.
We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Dive in the Black Lake and find the astrolabe. Juhé! És hogy merülsz le? Nem is tudsz lemerülni. Hogy azon a ponton kéne? Aha. Ja, vagy lemerül a kalád. This must be where the Pinch-Smedley family astrolabe is. Valami bugyorog. Hát valami röstes szemüveget találtunk, nagyon jó. Search. Valami nagyon jó ruha. Wow. Ezt ki kell próbáljam, azt a ruhát. Egy sál, szuper. Itt valami bugyorog. Ez tök jó. Egy kis potion. Megvan a family astrolabe. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Tök jó, meg egy csomó mindent találtunk potion. Megéri az ilyen kis mellékküldiket csinálni. Tök jó. Megtaláltam az asztrolábadat. Várj, nem tudok kijönni itt. Mindjárt visszaesek a vízbe. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Yeah. For a prize. I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me. And for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Mermaid Mask. Jó csodálatos. Szép, nyúszok még egyet. Nézzük már meg, miket kaptunk. És csak itt vagyok kint ezen a részen. Egy Merlin Trial. Gear. Kaptunk ilyen rusnyamaszkot. Ez pont nem az, úszószemüveg, nem tudom mi ez. Rettenetes. Sál. Na, az jó. Az maradhat. Ez nem az a ruha, ez az. Hát ilyen lovagi ruha, jó, hát az jó, tök 29 defense van, de... Ó, Istenem, de miért nem tudnak ilyen ruhát csinálni, sokkal jobb. Más nem volt.
Meg itt volt valami botom, amit találtam, ja, az már... Ja, itt van egy ilyen is. Ez is jól néz ki. Tehát mindegy. Ja, a questet akartam megnézni, most a Netinek a questjével mi van most? Minek jöttünk akkor ide? Quest. Missing page I seek, speak to the early hand sneak. Goblin Champ, ezt még megcsinálnám. Jó, az a harcos klubos üzé. Jó. Ezt a Goblin Campot megnézném. Jó lenne már végre söprűmű. Majd akkor megyek erre, jó. Arra az jó, arra megyek. Ennyi. Imádom ezt a papírt így dobálni, és akkor ezt útvonalam. Ezt a rustaszemüveget eladnám. Belemászok a bácsi arcába. What can I do for you? Mr. Szemgolyó. What do you have for sale? What can I help you with today? Eladnék ilyen hülyeséget. Akkor ilyen rusnyakalap. Több ez maradhat. I hope to see you again sometime. Jó, szia. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Vajon mikor lesz végre söprünk? Ez mi volt? Van valami enemy jel, egy kérdőjel. Revelio. Jó, ott vannak shooter. Szerintem megtámadnak. Gyere ide! There's a victory that came none too soon. Pópica. Aranyos kis pópicákok. Csak nem vagyok ott a campnál. Itt is van valami. Itt egy bari. Jó kis helyez. Itt 100 év és ott An vagyok. encampment. This must be it. Ez mi az a jel vajon? Jó lenne, nem vennének észre, amikor bemegyek. És akkor még helyre rakjam ezt a... Nem legyen ennek a helyre. Jó, összejön egyszer csak. Looks as if there's more than one way to enter. Nyomilasták. Still allows rangers crossbow, but different enemies however you choose. We should have killed that traitor arm when we took his cards. Tell us. Oi!
Sunyi. Köszönöm. Miért nem lehet ezt izzét meg? How many of you are there? Always on the defensive. Vám dosadítetem közben. Uhuj! Várj. Ezt szeretem gondolatni. I will make you pay. I won't rest until you're dead. Nyomjuk. Ez az égé paraszt. Hogy így csináltam. És ezt ott csinálom. Ilyen nyilazós nyomik. És ez szarja jó. Pont egy kicsit. Szép erre. Nem áll. Ez nem lehet már. Nem megléptük. Majd abba aztán tudom meg. Szabban adottam mindegy. Mi a fenét csinálta el? Rohagy meg. Nem. Ezt nem tudom, mi azért mit csinálni. Valamit rá kéne dobni. A kis szemétet dobálsz meg valami. Kicska. Rában nem tudom, amit rádob, mindent eldobáltam. Annak még ketten, az még életben maradt a franc. És mi eltűntek? Ott van. Elfelejtkezett rólam mondjuk. Hajj, te nyomj, gyere ide. Na várjál, tegyünk már be egyet, hát a segít. Na már. És elmegy. Kéne egy olyan kivédés rádobás ilyen. Ez az a gomb. Nem baj. De szeretek. Gyere ide. Majd szeretek. De varázsol. Jó, a Stupefy segített. Ez a másik majom megvalóval kiesett ide a kívülre. Ugye beesek ide valóban. Ezt még meg kéne öljem. Nem lehet itt kimenni? Na végre. Való ott van. Most nem látok semmit. That was quite something. Now, to Freon's cards. Se áll, maga be lehet adni. Inkább itt nem tudok visszamenni. Sajnálom nem bírom átugrani. Free cards from the enchantment.
az, ami az izé volt, ugye? Quite an enchantment. The carts are returning to on. Egy kloákás, patternet kloáka. Ez magától kimegy? Ja, király. Maguktól hazamennek, de jó. Ez tök király. Gomba. I know a Merlin trial when I see one. És ezzel mit csinálják? Use. Nem jó. Akkor aminek megyünk, jó? Jó. Tök jó. Itt van valami vicces. Én nem tudom kihozni. Meg sem moccan. Na. Sem megmoccan. Van valami láda ott lent. Mi van itt fent? Ó, láda. Egy leather gloves. Szuper. Ez van ott lent, van. Egy turbán. Már ezt meg kell nézni. Gyönyörűséges turbán. Kesztyűnél mi a stájsz? Egy ilyet találtam, nagyon jó. Sapi. Van ilyen nyomisapka. Turbán. Rettenetes. Itt találtunk valamit. Ez muti milyen? De jól néz ki. Ez tetszik. Ez a simán sulis. Ezt vegyük már fel, ez tetszik. Ez offenze. De a 28 az offenze. Ez tetszik. Sállal a situáció? Ez ilyen csöves sál? Elég randa. Bocsánat, ez jobb. Ja. Csak arra így nem látszik az alattam lévő ruha. Szóval meg kell találnom ilyen bogyót. Itt egy bogyóhely. Ott van bogyó. Hol van még bogyó? Nem lehet ellopni semmit. Oj, milyen hely ez itt. Hol lehet még vajon bogyó? A bogyóhely. Mi? De ez visszament a helyére. Ez egy másik bogyós? De raktam egy adag bogyót. Mi fene? Nem maradnak ott, vagy mi? Nem értem. De az ott maradt. Püty-pürüty. Egy láda. Kéne egy adag bogyó.
De hát honnan? Az oda benőtt. Hé? Revelio. Szóval nem látok több bogyót, tudja, kiszúrja a szalamat. Itt van nincsen. Gombát jelzi ott. Oda kéne még egy adag bogyó. Ott csináltam bogyót. Innen elhoztam a bogyót. Revelio. De honnan szerzek bogyót? Valakinél van bogyó? Mi? Nem beértem az egész helyet. Nem lennél sötét. De hol lehetett? Ennyire kint nem lehet bogyó. De hol lehet még bogyó? Hát nincsen. Szemétség. Nyűsz. R3 a véd. Ja, így lehet reggel csinálni. Hát jobban látok valamit. Itt nincsen a bogyó, ott sincs bogyó. Itt ilyet. Itt fönt sem volt bogyó. Nincs semmi. Revelio. Új. Oda csak a láda volt. Nem tudom, hol van az a bogyó. Még egy adag bogyász. És mellé. Na tovább fújjam, akkor hol van itt a bogyó? Nincs is itt bogyó. Ennyire azért nem dukadták el. Hát akkor nem tudom. Nincs bogyó, azt annyi. Annyira kint meg nem rakhatták el szerintem. Nem értem. Miért nem van itt? De kéne még adni.
De kéne még egy adagnyi bogyesz. Itt miért nincs sehol sem? Itt ilyen barmok. Szemetek. Hát, ha valami lenne körülnek. Most is bugos. Retonte orne. Hát akkor az így marad, nem sem tudok mit csinálni. Óta maradik. Visszamegyünk a kis kobolthoz, aki goblin. Ez itt mi lehet? Áú! Kicsit erősek vagytok amúgy. Hagyd abba, hogy beállsz. Még van valami. Gyere ide! Úristen! Yeah. Még vannak. Ups, az egy bari volt, bocsánat. Bocsi. Pakolj. Akkor is mi az a jel itt amúgy? Mindegy, nincs itt semmi. Uff. Van egy ilyen trial, ami jó. Could it be a Merlin trial? Ezekkel mit kell csinálni? Ez hogy összetörtem, biztos. Még van. This looks intriguing. Ez így most jó. Van még? Nem tudom, mi értelme volt, ezeket széttörtem, de szerintem lehet, hogy az kellett volna. Itt még van. De jó, mert benőtte a gaz. Van még valahol? Ez furi. Úgyhogy nem tudom.
többet meg nem látok. De hát nincs több. Bocsánat, azt nem akartam begyújtani. Na jó, nem tudom, én nem látok többet. Miért ópítőügyöt csináljak? Ez az. Király. Szuper. Jó, menjünk már vissza. Hello! No man a troll. No man. Hát hello. Gumma. Valami elemi idé. Ja, még farkasok a csicskák. Mi a helyzet, hogy tetszik nagyon. Tök jó, imádom. Kár, hogy nem tudok vele 0-24-ben játszani. Legyen ide! Sült farkas, nyami. Te most megélsz? Én nem. Meghaltál? Jó. Na, ott meg van egy... Isten, még egy kiértője. Annyi melléküldi van, hogy megőrülsz. És mi az a kérdőjel itt? Revelio. Még egyszer, meg vagy. Én a Gryffindort választottam, mi meglepő. Amúgy az izébe akart volna rakni a játék a hollóhátba. Ja. Kis gaz. És menjünk már vissza az a trollhoz. Vagy nem troll. Mi ez a hely? Jaj, ezek a kis arany összegyűjtő kis nyomik. Jaj, de cuki. Revelio. Most per pillanatban nem tudok csinálni semmit, jó? Remélem nem abuzálni, most nem. Én is segítek mindenkinek. Ködjétek meg! Gyere ide! Sőpok! Nyami! Ilyes vagyok amúgy. Mit is itt az itt? Egy sőpok! Vagy mi? Hagyj is itt! Elmenekül! Ne, hanem éget volna porrá. Kaptunk érte XP-t. És nem tudom már mennyi ideig próbálok visszamenni ahhoz, akinek segítettem annak a goblinnak. Mindjárt visszaérek hozzá végre. Megvan. If you're here for my wares, I'm afraid I still don't have my carts. Arn, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. How can fool the good wizard kind? Thank you for proving them wrong. It was difficult. It was no trouble. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. Perhaps my next piece will be a tribute. No, stuck you. What a nice idea, Arn. I wish you luck with it.
Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. Ami nem lesz ez a ruha, de jobban tetszik, ami alatta van. Vagy ezt felveszem harc közben. 13-as szint van. Muti a gíremet. Ennek jó a védőbigyója. Szedd le. 4. Vagy felveszem, ha kell. Aha. Not sure how I'd fare in a little place like this. Sárkány teregetnek. Nem bírok átmászni. Egy bog. De zegzi. Ne szóljál be ott hátul. Te szobor. Zegzi. De tiszta ilyen kalandoros, tök jó. Erre sát is leveszem, akkor még jobb, várjál. Mellé nyomtam, mindegy, itt is lehet ide menni. Kloákát levesszük. Így. Na, tök jó az a ruha. Ja, be akartam nézni a sárkányregetősöket, de jó. Tök jó. Én is akarok. Mint valami kis kalóz. Tényleg. Ez tök jó. Hallod, én is akarom. Nem engedik, sócigok. Most vissza kell mennünk be, valami a ház szelleme akar velünk beszélni, de nem tudom miért. Meg miről. Meg minek? Jó lenne, már lenne végre söprünk. Mondjuk teleportálhatnék is. Nem játszottok a sárkányt, haza is megyek. Ups, ez azért kicsit fáj, nem baj. Itt is van valami Merlin próba izé. Hol lenne végre megkapnám a söprűt. Ezt meg kell nézem, ezt a próbát itt. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. És ki van tudni, mennyi ilyen mallúfszűt levelem van. Csak itt szórom szalaszújjal. Mint amit száll lenne. Oké. Ezt beindítottuk, de hallom, hogy a fingunk nincs, hogy egy golyó. Ja, ez az, amit ott lent láttam. Király. Ez így velem jön? Nem. Ott sem otszan, és ezzel. VTF. Akkor elgurbulázom. Kicsit nehéz. Miért nem akar velem jönni? Itt le kéne gurgulázni. De az a baj, más spellem meg nincs, ami jó lenne. Miért nem jön velem? Velem kéne, hogy jöjjön, de nem jön. És erre megyek le. Semmi. Akkor az lehet, hogy még olyan spell kell hozzá, ami nekem nincs. Vagy nem elég elég sok spell. Bele egy pillanatra megmozdult. De most nem. Tegyük el. Megvédem magam tőled. Na végre. Hogy zizzeg a környék. Most mi? Még szerintem mi történt? Elpárolgott. Oda kell behozni. Tehát én lelöktem onnan. Na jó, mi van? Itt neki jött ennek a, hogy hívják, ennek itt. És aztán eltűnt. Ez nem tűnik el. Most visszateleportálod, ugyanoda.
Ugye fene vigyen el. Végre lelöktelek, te kis szenya. Mozdulj meg. És megint nem lehet megmozdítani. Meg is értem, hogy miért nem. Egyszer mozog, egyszer nem. Akkor itt hagylak. Majd megoldjuk később. Szerintem ott a hídon kéne átmenni. Várjál, válaszol ki a questet. Inkább oda teleportálok. Hun vagyunk. Arra mi van, mi az a pötty? Egy pötty. Javaljunk Hogwarts map. És azt mondták, el kell menjek ide. Nem tudom valahogy oda teleportálni magam? Nincs ott olyan, hogy hívják. De akkor fussunk. Fizéken, mert mutatja, az utat megvan. Jaj, de jó lenne már egy repülő söpörű. Jön csak mit akar a szellem. Ez itt fel van fedezve, akkor miért nem? Mindegy. Akkor is elrévek. A fej nélküli Nick. Olyan mit akar? Ott is csingál valami. Látlak. Nyolcvan XP. Te láda. De nem tudok bemenni, mert be van zárva. Visz. Ezeket meghagyjuk. A fej nélkül Nick a kedvenc szellemem. Nem csak hogy néz ki a játékban. Itt is volt ilyen gyors utazás, és azért nem tudom, hogy miért nem tudom néha azt behozni. Furi. Az mi? És van rajta egy 3-as, 4-es, 4-es. Ó. Ez érdekes. Ez viszont meg nem működik. Valószínűleg ide se tudok még ezt, mert nem tudom használni, jó? Vagy később. What are you up to now? Szép, el vannak. Revelio. Egy láda. Szóval nem tudom kinyitni sajra. Itt vagyok. Azt meg be kell izélni.
You there? Yes, you. I wonder if you might come with me for a moment. Okay. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Okay, jó. Wait, how do you know about the book? And that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry. Your secret's safe with me. Nem jön le néha a fejed, amúgy. Mint régen. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. Na, megyünk. A small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Jó, itt lesz pizza, azért rohadék I beg your pardon? Roast beef? Rotten roast beef? That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. I suppose I can do that. But why? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Nem tudod, mert szellem vagy, jaj. Mi a fene kell neked amúgy? Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Jövök. Revelio. Here we are. Okay. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast beef. Meg kell csikizni a körtét. Kész. Amúgy mi van erre? Tudtam, hogy itt van még titkosságosság. Revelio. Jó. A student never will in the understand kitchen. students. What could they want? Delicious food and found themselves a bit peckish likely. Certainly you know how makes hungry Rookie's growing job years easier. can get. Oh, shitty. Here's a welcome treat. Delicious. What was the beef? Okay, groffolja a húsit. It smells glorious in here. Ama. Amúgy éhes vagyok, kéne ennem valami. Here's a welcome treat. Delicious. Ez nem izél, keresgélni kell. Ezt nem lehet összetörni? Ez az. Én voltam. Revelio. Here's some beef. Hello. Can you point me in the direction of the rubbish? Towards the other end of the kitchen. If it's not taken out yet, just follow your nose. You'll find it soon enough. Szalcsvingel. És egy láda amúgy. Húsi.
Most ittam ebből. Revelio. Nem tudom, hogy süngel az a bánat. Ott van. Here's a welcome treat. Delicious. Onnan jöttem be. Nem lehet felmenni? Hol van itt valami akármicsoda? Szóval nem törtem össze eléggé. Revelio. Mi van valami csilingai? Wow, there's a disgusting smell. Oh, I must be getting close. What this is? Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely. But what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness, no. Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and, of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. Are there any restrictions as to what you can make here? Finky supposes not. However, Finky has had the best luck with the many recipes left by Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favourite, but the newfangled Arborough Smokies are becoming popular as well. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students aren't supposed to be in the kitchens, but Finky doesn't mind. There's nothing that lifts Finky's spirits more than the company of students. We so rarely get visitors, and we have plenty of treats. Come back any time you please. No. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Akkor visszamegyünk a szellemhez. I've gained a new appreciation for breakfast. Megiszom egyet. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? I thought the rotten roast beef was for you. It is, in a way. You see, I've been trying to gain access to the hunt for quite some time. Offering the beef to Patrick may help me in that regard.
while of course also helping you. What am I supposed to do when we meet the hunt? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however, in no small part due to the rotten roast beef you'll come bearing. Is the headless hunt dangerous? Oh, the headless hunt wouldn't hurt a fly, let alone a student. Just a group of fun-loving headless ghosts. Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Ez érdekesen hangzik. Fej nélküli szellemek. Headless hunt. A dobálják a fejét. Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsed. Do let us pass. We brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the headless hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me, and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Milyen csendélet, micsoda? Ogus. My mortal life was never this entertaining. Find the Headless Hands game. Ezt meg kell találni. Ez érdekes, és ez mi? Nem, az nem tudsz oda, az is ez mi? Fény, gyertyák, égés, híd. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Kell majd a fényvarázslat vigyunk. Revelio. És csilingel valami valahol. Nem tudom hol. Nem itt. És meg kell... Az most mit csinált a fejével? Ez tökre el van. Még valami kesztyűt találtunk. El van. Fejetlenkedik. Mit kell itt csinálni? Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Jövök. Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all.
I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him... Oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? Please, could you explain the rules again? Find his head amongst the pumpkins 5 times. Use your wand. Ja, czekaj. I cannot be more specific than that. How did you happen to become a member of the Headless Hunt? I was executed alongside some fellow mutineers. We didn't like the way things were being run in our county, so we took matters into our own hands. Treason is such a strong word, but that's what we were found guilty of. Things would have turned out much better if they'd let me be in charge. No, if that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvellous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. So it's Begin! Cast away until you this find is the pumpkins to find the head. Okay. Stick it. Discovered already? Looks like we need to find another pumpkin to hide in, eh, Jackdaw? Whatever you say, Dumfrey. This is not my finest moment. That ghost said I should blast away to my heart's content. Emotionally. What fun! A student is playing! Won't be long now. You'll find him. Ładna sieć. Almost got him. It won't be long now. Egyszer találtam meg. Ez így jó. I've never seen it played like that. How delightful. Jó, sok van itt. Tick. Chicken. Oh, what fun! A student is playing. Ezek visszatermelődnek, ez így nem ér. And then I won't be the one to clean up this. Nem tudja, melyik van. Why did I come back here? Haha. Jó. Akkor tudjuk, hogyan kell megkeresni. Ott van. Here we go again. Oké. Ez tök jó. Rebellion. Keresünk még ilyen mocorgó tököket. Keep looking. You're sure to find him. Megtalálom. Még 2-szer. Erre nincs. Hát, hogy valahol arrébb ment. Vagy ennyire messzire nem mehet? Jó. És huncut. Ott van. Who would have thought a mortal would be so good at this? I've almost got him. You make this look easier than it's supposed to be. És merre megy? Nem tudok olyan gyorsan menni ezenért. I've never seen it played like that. How delightful. Itt van megint. Well done. Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, hmm? You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not.
Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head. And I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? Na, egy enni kell adni a kiskutyának, meg saját magamnak is, mert most olyan händaglok, mindjárt. Mindjárt egy jövök.
What will I find in the cave? Aside from my mortal remains? If I remember correctly, some treasures, a magical bridge. But what kind of an adventure would it be if I spoiled the surprises for you? Did someone in the cave cut off your head? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, when you visit, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's likely to cause the most chaos. I found them after he ran riot through the library. Doubt he even noticed they were gone. I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. But Dumfries can handle that. See you at the forest's edge. Ez tök jó volt. És akkor most hova megyek vajon? Mi ez a csillag? Én már most ebben a izében vagyok. Ja. Ezt nézzük már meg, mi ez itt. Elhagyadott ház. New quest, availa bliblabla. Jackdaw Rest. Aha. Expelli Rarmus. Mitri Children and the Forbidden West. Forest. Milyen West? Mit olvasok én? Valami treasure van. Várjál, volt ott még valami. Mindegy, gír. Ja, lett valami új kesztyű. Van 23 offenze. Jobb, ami rajtam van. Vagy nem az van rajtam. Ez. Ja. Mob quest. Itt meg írt valamit valahol, vagy hol írta azt a valamit? Find the... Ja, a Zogobom Store. Use mob the floating guns of treasure. Talk the look on butterfly. Revelio. Elmenezzük ezt az épületet itt fent. Ott van egy ilyen csillagbigyó. Ott egy pénz. Magyarul oldal. Aha. Viszont akkor kell ide a fénylő bigyóm. Rakjunk be oda. Lumos. Kösz, most azt tudom, hogy hol van. Bár a közelben kell lennie. Hát ez fingom sincs, hogy hol van. Köszönjük szépen. Revelio. Van itt valami, aha. Egy bog. Ó, kis potion. Miért is csillingol valami? Ezt nem tudom, hol csillingol meg mi. Revelio.
Meg vagy. Szintlépés. Még nem itt kéne lenni a lepkének? Valami ilyesmi volt. Meg 2 fenyőfa. Itt lenne egy pillangó. Hát nem tudom. Lumos. Meg lumoszozom. Hát nem tudom, hol van. Fest, de jó. Szia YTV, Ez újságosságosság. Ami ilyesmi helyet mutatott az a bigyó. Várj, nem, ez az. Megvan. Lumos. Csak azt nem tudom, hol a lepke. Megvan, ott van. Gyere csak, haver. Várj, nem akartam felmászni. Erre szépen, itt akartam szépen átmenni, hogy... Nem tudom, miért így rakom bele, mindegy. Per 15. Na, mehetünk. For Richard Jackdaw and the Forbidden Forestnél. Megint Westet mondnak, mindegy. Haha. Ez nem az a híd, ami alatt volt egy láda. Nem mi? Itt is csingóla valami. Itt egy láda. Aha. Egy kiszúrok veled, haver. Ki vagy fosztva? Kiszöröghetsz. Mutatom ki, nem volt ott még egy ilyen láda? Ez a másik oldalt van valahol. Mi? Ja, bent van, tudok bemenni. De viszont nem tudok bemenni. Hát jó. Amúgy hova megyek erre? Hogsmeade Square. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased. Már csak 500 lépés. Úgy eladhatnék pár hülyességet. Annál egy csomó, nem tudom mi. Hol megyek be? Mondom a bejáraton. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty to choose from here, so take your time. Micsoda kesztyű. Wow. Ez a szemeg. Preview gírját meg lehet nézni. Tökéletes, nem? I'd say that looks as if it was made for you. Okay. Ez nem is néz ki rosszul. I'd say that looks as if it was made for you. Nem kell. És ez mi a bánat? Ez is deranda. Extraordinary. I'd say that looks as if it was made for you. Ez a kesztyű tetszik.
Ez mit az? Superb, extraordinary, legendary. I'd say that looks as if it was made for you. Jó, mondjuk ez sem néz ki rosszul. Nagyon brutál. Azt is utni meg. You won't be disappointed. That's a Gladrag's promise. Adnék pár ilyen hülyeséget. Például ezt. If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. Turbánsoknak az. Az se kell. Ezt a kéket megtartjuk. Azokat eladjuk, mert aztán lesz helyem. Ne, azok maradjanak. I suspect you have a sharp eye for fashion. Akkor fel is Be veszem sure to rögtön. stop by whenever you're about. Vagy nem az van a kezemen? Nem is úgy néz ki. Na ez az. Komoly, komoly. Na viszlát. Mi? Mi ez? Ja, cica. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Hogsmeade. Nagyon nem tudom, mikor kapom meg végre a söpörűt. Ez hogy futkározni kell mindenhová. Mi az a macita punch? Ja, ezek jó, de tuki. Szia. És megjettek? Ó, értettem őket. Puffszkeineket. Azt mondja, arra kell menni, vagy nem arra. De itt átmegyek. Nem is arra jelzem, erre megyek. Puszkein. Én úttalan megyek, jó az. Egy kérdőjel. Szóval megnézzük. Hú, paf. És följebb van ez a kérdőjel. Szóval nem tudok visszamenni. Ja. Pókicák. Incendio! You're the one who released Treasure, aren't you? Jó helyen vagyok. Pókicák. Na. Basztikuli. Ja, bár megbeszélünk. Kopnál neked is jönnek a
Jó, az annyira nem jó hely ez itt. Itt van egy valahol. Mi ez a piros? Akkor fog megdobni. Mamma mia. Questo mi... De mi azt miért nem védte ki? Egyetlenre. Rebegölt a másik is. Egy élet? Láthatatlan vagyok. Most látom neki. Nem tudnám ezt a helyet. No one would dare challenge me again once I have an imperience at my beck and call. Szóval. Egy kis véletlen varázslás. Aranylelőhely. Jó, itt ennyi pillangó, bigyó. Lumos.